Na, sziasztok! Ez egy érdekes kis videó lesz. Ugye megrendeltem az USB-s kis pöcköt annó, aminek a feladata lenne az, hogy irányítsa, és azt hiszem valahol ide van rakva. Ilyen. Ezt a konnektoros mókát, vezeték nélküli, és ez az, amit a svéd egyetemista srácok céget csinál, és van rengeteg platformra, Linuxra is rá alkalmazás, de a lényeg az, hogy ez az, ami kezeli a plafonlámpát. 40-50 font lett volna Amazonon, eBay-en, és egyetlen egy helyen láttam, egy hongkongi eladónál, ahol valami $30 ár környékén volt. Gondoltam, megrendelem. Hát így jött meg, ez volt így bebugyolálva egy ilyen az a pukkangatós kis zacsiba, és semmi kupak, semmi egyéb. Na most igazából az érdekes az egészben az, hogy kaptam mellé egy ilyen dobozt, meg egy másikat. Na most megpróbálom úgy tartani, hogy lehetőleg kevesebbet mozogjon a történet. Én ugye itt mostanság néha elkezdek Kinder tojást venni, de hát csak így retrózva. De amikor őszintén megláttam ezeket, így és ezt a feliratot nem láttam akkor, az egy kicsit könnyített volna. Akkor nem pici volt benne a meglepődés, mondom, kaptam lepkéket. Mondom, mi a szöszön? A másik, ez volt. Hát nem láttam még napelemet igazából élőbe, úgyhogy főleg ezért is volt nekem érdekes. Én azt hittem ugye, hogy ezek mindig ilyen fekete lemezek. Ez meg itt most ezen a fényen annyira nem látszik, de eléggé kékes színe van. És mondom, hát ez ilyen gagyi napelemnek tűnik, vagy hasonló, de mondom oké. Nincsen semmi vezeték, mit csináljuk vele, ennyi. Ami viszont érdekes volt, amikor ezt megfogtam, és itt megpróbáltam megpörgetni, vagy legalábbis csak így sodorni, ugyanolyan volt, mint az távirányítós autóimnak a villanymotorja. És mondom, kaptam egy rakat lepkét, mit csinálják? Ezek úgy néznek ki, mint a Fiat-tól izék. Hát végül összelegóztam. Megpróbálom egyszerre most tartani ezt a valamit. Így kézbe. De ilyen 5-10 perces szenvedés után kizárásos alapon rájöttem, hogy ez végül is beleáll ebbe. De ekkor még nagyon nem voltam előrébb. Viszont láttam, hogy itt van egy icipici kis mélyedés, ami majdnem olyan, mint itt ez a kábeles izé, de legalábbis átmérőbe olyasmi. Igaz, hozzáteszem, egy kicsit is megnyomnám, akkor törné, viszont pont emiatt tartja szerintem olyan szögben az egészet, mint ami egyébként az a napoknak amilyen szögbe kéne ennek állnia. Aztán most egy kicsikét felpörgetem az eseményeket. Szóval ennek a kis feketének, a kis lemezkének van egy nagyon pici milliméter mély lyuka, amiben pont belemennek ezek a lepkék. Sokáig nem sütött a nap, így nem tudtam tesztelni. És igazából 3-mal már nem is megy olyan jól, összeakadnak. De a vicces, igazából most kipörgette sajna a szél miatt, de amennyire látszik, megpróbálom visszarakni bele, csak még így is van annyi fénye, hogy menjen, csak ugye itt annyira erős a szél, na és innen jó van, de első napelemes játékszerem. Na, elköszönök, sziasztok!